kurva nehéz volt ide eltalálni. Meg amúgy kamerával őrzött terület, szóval nem tudom, hogy a kamerák mennyire működnek. Most vigyáztasom. Nem tudom, hogy hova lépek. Bassz meg. Szerinted van még benne víz? Nincs már benne szerintem. Visszazárjuk szépen, mint nem is nyitottuk volna ki. Szőrőöblítés. Visszatérő. Ipari genyó. Azt a kurva, milyen műszer. Azt a... Hű, gyerekek. Azért ez komoly. Ja, értem most már. Az, hogy ez ide jöjjön. Szóró. Még egy rend. Ez komoly. Hidrofortartály. Fú, keci, mennyi légy van. Jó. Nem uralható, keci. Ez az. Akkumulátor tároló banty. Nyisd már ki, mert nekem tele van mindig a kezem. Minden egyes szobában itt voltak régebben az akkumulátorok. Kurva sok légy van most. Ezt visszacsukjuk. Itt se hódunk. Itt egy modális ember, keci, vagy denevér. Denevér ott mászkál, keci, vagy denevér. Jó szar akkor. Nem tudom már, valahol arra fel. Hú, bazd meg, díszelgépház, tesó. Ezt tudod még egy? Ajja, itt valaki széttört a lámpán. Jó, tesó, gyere be! Azt a kurva! Akutöltő. Mi ez? Szekrény főkapcsoló kikapcsolt helyzetben és feszültség alatt marad. Jó szar. €50, ezt még senki nem kapcsolta be azóta. 50 óra. Gyerek. És itt lehetett két helyzetben, ha jól látom, a kipufogónak a csövét két helyre küldeni, egyszer oda. Meg, ja nem. Pedig nagyon annak tűnik, azt a gyerekek. Mi ez a sok rohadt légy amúgy? De, rondfos. Bogyja. Hát kis szolid szaba itt van. Mi akart ez lenni? Valami nyomásérzékelő cucc. Arról a szövetkezet. Valami olyasmi szerintem. Hisz, kőz, levegő, mi az hasonló. Feltüntet, nem is tudom, hogy tudom a kamerát. Ez megrázott, hálózott dízel. Vagy azt tud táplálásra. Ezek mi a picsa? Ezek az akkumulátort töltők. Mindenről csinálj fasz a képet. Azt a kurva. Ebben azért még volt régebben anyag.
puszi. Gyerekek, ez durva. Ez mi van így elfertőve, baszki, nem látom, hogy mennyi. Nem látom, mennyi a fogfilm. Nagyon durva az a hely. Itt is van egy helység. Azt akarom megnézni, hagyja. Utasú. Tőke jó. Kiárat. Jó. Világítsuk. Gyerekek, ezt nem bírjátok elképzelni. Milyen komoly. Tesó! Nézd már, gyerek fürödni ember. Hát, boiler, minden ott van. Emberek, bazd meg, itt fog aludni. Erre kell esni, kisebb részét kell megnézni. Nézd már, itt fog aludni ember. Várjatok meg, komolyan meg ma szétcseszi a kezemet, azt lejjebb tesszük egy kicsit. Úgyhogy jó legyen. Felügyelünk arra, hogy a kamera minden szépen lásson. Rendes. Kis szoba. Te sógó polcoztok, ennyi köve. Raktár, belépés csak alkalmazottaknak. Gondolom én. Hova mentél? Gyere vissza! Gyere vissza! Jó! Azt a kurva! Gyere vissza! Nem mászkáljál, ember? Itt vagyok el. Megtesszük kicsit a kamerát. Villamos ellátás. Bátya. Akkumulátortöltő 48 volt is. 24. És kinézzünk meg, mi van. Csak halkan. Hűha. Szép. Szép. Jaj, itt már valami, itt már valami történt a relékkel. Bazd meg. Jaj, valaki kiszkreppelte őket a kurva életbe. Csukd vissza. Még azt gondoljuk, hogy voltunk. Láttuk, hogy megjöttünk. Baszki, valaki kiszkreppelte omról reléket, mert szerintem az omron. Itt is van valami műszer, dízel, próba meg ilyenek. Itt egy boiler szobának tűnő. Na, menjünk tovább. Hát ez megint durva, gyerekek. Sok filter, mert még 24 volt. 24 voltra is táblálták be a battyak. Nagyon durva. Mennyi szűrő, geci? Azt a kurva. Ez mind szűrő. Mondtam, szellőző battya. Media Hungary. Mi mit csináltunk valamikor? Ez is a miénk. Hát persze, hogy minden a miénk, hát basszeg. Tehát már valaki geci lecsúrta a csövet, basszeg. Hát nem hiszem edembe. Vagy már nem volt itt, mit tudom én, de le van csorva a cső. Gondolom én azért, hogy itt legyen levegő, vagy nem tudom. Basszeg, mekkora döglegyek vannak itt. Engem csak az érdekel, hogy miért van itt ennyi légy. Itt van a kijárat. WC. WC-be is be kell menni, bátyja, hát azért. Tesó. Nem ember. Óvatosan. Megyek szarni, ember. Bazd meg. Bazd ki. Valaki a távirat, meg ilyeneket belenyomta. Távirat, minden. Itt is, keci. Milyen jó lehet szarni, miközben nézed a szűrőt. Tényleg nagyon büdös van, lehet emiatt van itt bent
basszák. Amúgy most jöttünk rá, hogy nem nagyon kell itt halkan lenni, mert föld alatt vagyunk. Egy, kettő az, hogy ez kurvára le van itt minden szigetelve. Bassz meg. Már az a baj, mikor olyan emberek tudják meg a helyet, akik scrappelni akarnak. Szétbontanak ember mindent ribityára. Nem is szétbontanak, szétbasznak. Szét van törve a nyaklap. Nem is az, hogy szépen elviszi, vagy restaurálja múzeum, vagy ilyenek. Nem bazzeg, szétbasszák. Gyerekek, ez durva. Tesó, gyere be. Nagyon durva. Hát igen, ez a szomorú, hogy legtöbb ember csak ezt csinálja, ha megtalál egy ilyen helyet. Munkaterem. Na ez az. Ez az a hely, tesó. Jó. Hungari genyóvéder, vagy mit tudom én. Gyerek. Ozéhez. Lőj róla egy baszott jó képet. Milyen reflektor van ott, ember? Mi a faszom? Az igen. Hungari, nézzük kik voltak itt. Hungarián, Homein, Werders, és itt kéne lenni valahol tolnak is, hogy bátya odaírja. Ott a toll. De Hadalori is volt itt amúgy. De az nincs itt. Írd már az enyémet is. Mi? Írd az enyémet is, de nekem ne Instát írd. Na baszki, de kéne lenni még egynek, mert Hadaloriék 2-vel írtak. Nem lehet, hogy valamelyik fiókban van véletlenül. Mit csinálsz? Hát ez nem jön ki. Gyerekek, ez nagyon durva ez a hely. Valamit kábel megy. Ezek is olyan jó fasz a kényelmes székek amúgy. De jó keci kényelmes. Rendesen itt kurva jó kényelmes székek vannak. Ilyen rugósak. Ott egy példa. Nem nagyon látszik rajta rugó, de ez ilyen rugós. Jaj. Rugós székek vannak itt. Kurva jó. Na szóval, itt van még 2 ilyen konferenciaterem. Na? Mit csinálsz? Gyere, nézzük meg a konferenciatermet. Gyere már! Kurva jók ezek a székek, nagyon jók ezek a székek, le a kalappal, hogy régebben ilyet csináltak. Helység, azt nem szabad mutatni. Szerintem van olyan, amiből ki lehet itt. Bátya! Jaj, itt van a beagrendszer, de ezt már szétbaszták még jobban. Nem igaz, hogy minden csak szétbaszkurálnak az emberek. Ez mi ez? Száraz elem. Az már nagyon száraz. Itt is egy jó fasz a kényelmes szék. Nem nyílik. Fasz a kényelmes szék, viszont itt szétbaszták a beagrendszert. Ez fényképez már ezt a beagot. Az havarom az ne geci. Nagyon kár érte. Most elég jól lát a kamera. Így, hogy ilyen kis helyen vagyunk. Fasza. Nem is kell világítani. Hát ezt nem mutatom a dokumentumokat, mert nem szabad. Amikor ki akar, az úgy is ki tudja deríteni, hol van a hely, csak nem kéne. Még jobban szétbaszni. Nagyon durva. Az meg a tágnak volt a tápegysége. És beszélni kének. Vigyázz, bátyja, mert megyek tovább. Nem mutatgasd a címeket, meg ilyenek. Még van valami amúgy már. Ez a rész volt itt még. Valahogy ment egy ilyen rész. Nagyon durva. Nem tudom felfogni, hogy ilyen hely. Ja, igen, kiírtuk. Nem tudom, hogy ez mennyire számít rongálásnak. De szerintem nem nagyon számít, mivel ez egy lap. Ez itt egy lap. Ez itt egy nagyon nagy lap. Nem tudom, hogy látszik, de ez egy lap. Megyünk tovább.
Menjünk tovább, ez azért komoly volt ez a terem. Várjál, hol megy? Innen. Szomjas út. Mi ez? Szomjas út. Hát ez... híradó helység, belépés csak arra jogosultaknak. Hát híradó. Nem sok minden maradt. Híradóból. Ez mi volt régebben vajon, de ez ilyen regszekrénybe építhető volt, ahogy látom. Ezt már nem derítjük ki. Ezt nem is kell közel tartanom annyira, ezt a zseblámpát, ha közel teszem, akkor kivakul a fény, vagy megdőlik. Szóval, bici, még aranyozottak voltak a lábai. Teszem a kamerát is, nem a kamerát, hanem a fényt. Mi ez? Oszta, baszki! Ott a beag rendszer is. Erről lőttél képet? Nem lőttél. Mindenről, az egészről. Csinálj képet, mert te vagy a képes ember. Ez tényleg nagyon egyben van. Na, nézzük, hogy... Aha, ez volt az a helység, ahol ott bevilágítottam. Ott van lent a beag. Beag bátyja. Ott van lent a beag bátyja. Azért lehajónunk és átvesszük, mert azért nagyon kár, hogy ez így lent van a földön. Ez a beszélő egység amúgy. Ezzel lehetett oda-vissza kommunikálni. Itt lehetett benyomogatni a bátyákat, hogy ki akar most épp becégetni. Szóval mindenből lényegében itt, ami van, itt mind magyar cuccok vannak. Nagyon komoly. És telefonok is teljesen működnek. Mármint a rúzsa szerkezet az működik. Nagyon komoly. Fűtés fakad Hűha. Ez mi lesz? Közepes oxigénpalack. Menjünk ide. Ide is fel kell. Hadalori! Ott van hadalori. Mondtam, ide fel kell írni. Társú, itt vannak a ceruzák. Irkálja. Itt vannak ilyen ágyak. Látom. Itt van megint ez a beag beszélőrendszer. Mindig végig urbexelek. Munka és pihenő. Megint ugyanaz a beag beszélőrendszer. Jaj. Pihenő, van még itt egy pihenő, még egy pihenő. De mindjárt lepihenek itten. De dosszak van. HB elnök. Na, hát igen, ez lennék én. Valahol itt lehet, hogy mindjárt lepihenek egy kicsit már. Nagyon tetszik. Ide leülök szépen azt. Vagy menjen az Urbex. Ezt én leteszem. Ez is valami olyasmi volt. Mennyi izé. Szivacs az ágyakba. Gyere. Na azért kíváncsi vagyok, hogy egy ilyen ágyba. Ez nagyon le van itt izé tompítva az a helység. Milyen kényelmes lehet. Hát... Ahhoz képest, hogy szerintem már vagy 50 vagy 40 éves ez a szivacs. Viszonylag elég jó poa. Elég faszák ezek a szivacsok még most is. Ja, igen, itt van a vészkiölt. Ez, ahogy látom, az itt is össze van hegesztve. Nézd csak. Ez mindenhol be van hegesztve. Itt vannak az tollak. Ez mi volt? Orvosi szoba. Benézzük, hogy mi a téma. Látom, ez eléggé hajlapban van. Itt van
Bassza meg, azt a büdös kurva. Hát ide már. Nem nagyon járkálnék már. Ki tudja, mikor dől össze az egész. Hiszem, az bántja. Basszeg, ez nagyon durva. Madár. Madár. Te nevél? Mi a geci ez? Te nevél? Madár. Faszom se tudja, repül az jó. Ez nagyon durva az ember. Ami nem úgy durva, hogy OP, hanem hogy szét van omolva az egész. Geci, mennyi szar van itt, te jó. Hát ennek sajnos az lesz a sors, hogy ez szét fog omlani az egész év.